Nekem szülőhazám, itt a lángoktól ölelt kis ország, messze ringó gyerekkorom világa. Belőlem nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága, s remélem testem is majd e földbe süpped el. Itthon vagyok, s a néha lábamhoz térde egy-egy bokor nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, s kik mennek az uton, s tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon. A házfalakról csorgó vöröslő fájdalom, ki gépen száll fölébe, annak térképet állj, s nem tudja, hol lakott itt Vörösmarty Mihály, annak mit rejt a térkép, gyárat s vadlak tanyát. De nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelíd tanyát, azt gyárat lát alát csőni szántóföldeket. Még én a dolgozót is, ki dolgáért remek, erdőt, füttyös gyümölcsöt, szőlőt és sírokat, a sírok közt anyókát, ki halkan sírogat, s mi föntről pusztítandó vasútat gyárüzen. Az bakterház, a bakter előtte ás üzen. Piros zászló kezében, körülötte sok gyerek, a gyárak udvarában komondor hempereg. És ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban, hol méz, hol áfonya. S az iskolába menvén, a járda peremén, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én, ím itt a kő, de föntről a kő sem látható. Nincs műszer, mellyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többi nép. Tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp, de élnek dolgozók itt, költők is bűntelen, és csettszopók, akikben megnő az értelem. Világít bennük, őrzik sötét pincékbe bújva, míg jelt nem ír hazánkra újra a béke ujja. Folytott szavakra majd a friss szóval ők felelnek. Nagy szárnyadat boríts ránk virrasztó éjfellek,